2025. április 2-ától az Európai Unió állampolgárai számára kötelező lesz az ETA, Electronic Travel Authorization, továbbá ETA beszerzése az Egyesült Királyságba történő utazáshoz. Ne felejtsék el ezt a fontos lépést álmaik megvalósítása során, és igényeljék időben a beutazási engedélyt. Amennyiben nem tudnak ETA-t igényelni, valaki más is megteheti ezt önök helyett. A legegyszerűbb módja az ETA igénylésének a UK ETA app letöltése, amely elérhető a Google Play-en és az Apple Store-ban. Erre azért van szükség, mert az útlevelet és önmagukat közvetlenül az alkalmazásban kell lefényképezniük. Ha csak saját maguknak vagy olyan személyeknek igényelnek ETA-t, akik önökkel tartanak az utazásra, az ETA-t az alkalmazáson keresztül kérvényezzék. Amennyiben olyan személy számára igényelnek ETA-t, aki jelenleg nem utazik önökkel, a www.gov.uk weboldalon kell beadniuk a kérvényt. A közvetlen linket a videó leírásában találják. A weboldalon történő igénylés menetét az alkalmazás használati útmutatója után ismertetjük. Kezdjük tehát az alkalmazással. Készítsék elő az útlevelet, amellyel utazni fognak, hitel vagy bankkártyát, fizethetnek Google Pay és Apple Pay segítségével is, és az e-mail címükhöz tartozó hozzáférési adatokat. Nyissák meg az alkalmazást. Először adják meg az e-mail címüket, amelyre szeretnék megkapni az ellenőrző kódot, és később az ETA jóváhagyásáról szóló értesítést. Írják be az e-mailben kapott 6 számjegyű ellenőrző kódot az alkalmazásba, ezután adják meg telefonszámukat az országkóddal, vagyis a plusz 36-tal együtt. Az alkalmazás kéri önöket az útlevél első oldalának beolvasására a részletes utasítások szerint. Szkenneljék be az útlevelet úgy, hogy minden 4 sarka a megfelelő zónában legyen. A sikeres beolvasás után ellenőrizzék, hogy a beolvasott adatok megegyeznek-e az útlevelükben szereplő adatokkal. Ha eltérést találnak, módosítsák azokat. Ezután következik az arcfelismerés. Ajánlott a jó megvilágítás, a semleges arckifejezés, sapka és szemüveg viselete nélkül. A sikeres beolvasás után készíteniük kell egy fényképet az előlapi kamerával. Néhány ajánlás: álljanak fehér fal elé, ne legyenek önök mögött más tárgyak, és a fényképen ne legyenek árnyékok. A sikeres fényképkészítés után meg kell adniuk a lakcímüket. Az utcanév ékezetek nélkül, a város és az ország megadása szükséges. Ha korábban volt, vagy jelenleg is van más állampolgárságuk, azt mindenképp adják meg. Ezután következik egy sor kérdés, amelyre a valóságnak megfelelően kell válaszolniuk. A kérdések megválaszolása után ellenőrizzék a megadott válaszokat. Ezután nyilatkozniuk kell arról, hogy az adatok helyesek és valósak. A következő lépésben adják meg az országot, ahonnan az ETA-t igénylik, ugyanis az adott ország alapján kell kifizetniük az adminisztrációs díjat. Ezután következik a fizetés. Válasszák ki a fizetési módot. A fizetés után kapnak egy ETA számot, és e-mailben értesítést kapnak arról, hogy kérelmüket benyújtották. Ezután már csak várniuk kell a döntésre, hogy az Egyesült Királyság engedélyezi a belépést. Nekünk sikerült, az igazolás így néz ki. Ha más számára kérnek ETA-t, vagy ha az érintett személy nincs önökkel, a kérelmet weben keresztül kell benyújtaniuk. Készítsék elő az útlevél első oldalának fényképét, a számítógépükön legyen egy fénykép fehér háttérrel, tárgyak nélkül jó megvilágítással, és hitel vagy bankkártyát. Keressék fel a www.gov.uk weboldalt, vagy használják a videó leírásában található linket. Ha még nem tették meg, írják be a keresőmezőbe az ETA Application kifejezést. Kattintsanak az Apply for an ETA lehetőségre, görgessenek lefelé, keressék meg a You can apply online részt, és kattintsanak az Apply online gombra. Ismét görgessenek lefelé, keressék meg az I cannot apply on the UK ETA app lehetőséget, és kattintsanak rá. Görgessenek tovább, és kattintsanak a Continue Application online gombra, majd a zöld Continue gombra. Először adják meg az e-mail címüket, amelyre az ellenőrző kód érkezik, majd írják be ezt a kódot a böngészőbe. Ezután töltsék fel az útlevél első oldalának fényképét. Az oldalon pontos útmutatást találnak arról, hogy hogyan kell kinézni a fényképnek. A fénykép mérete nem haladhatja meg a 6 MB-ot, és JPG formátumúnak kell lennie. Kattintsanak a Choose File gombra, és töltsék fel a fényképet. Ha a fénykép sikeresen feltöltődött, akkor ellenőrizzék, hogy az adatok megegyeznek-e az útlevelükben szereplő adatokkal. Ha eltérés van, módosítsák azokat. Ha az eszközük nem rendelkezik kamerával, ezt a lépést átugorhatják a Skip this step gombra kattintva. Ha olyan személy számára igényelnek ETA-t, aki nincs önökkel, ezt a lépést szintén átugorhatják. Egyéb esetben kattintsanak a Continue gombra és készítsenek szkennelést. A sikeres szkennelés után fel kell tölteniük egy fényképet, majd következnek a fénykép minőségi követelményei. Kattintsanak a Choose File gombra, töltsék fel a fényképet, majd kattintsanak a Continue gombra.
Ha a fénykép nem felel meg a kritériumoknak, figyelmeztetést kapnak. Ebben az esetben ajánlott a No, I want to upload another photo lehetőségre kattintani, és egy jobb minőségű fényképet feltölteni. Folytassák a kérdéssel, ahol meg kell adni, hogy rendelkeznek a mobiltelefonnal. Ha igen, adják meg a telefonszámukat az országkóddal együtt. A sikeres fényképkészítés után meg kell adniuk a lakcímüket. Az utcanév ékezetek nélkül, a város és az ország megadása szükséges. Ha korábban volt, vagy jelenleg is van más állampolgárságuk, azt mindenképp adják meg. Ezután következik egy sor kérdés, amelyre a valóságnak megfelelően kell válaszolniuk. A kérdések megválaszolása után ellenőrizzék a megadott válaszokat. Ezután nyilatkozniuk kell arról, hogy az adatok helyesek és valósak. A következő lépésben adják meg az országot, ahonnan az ETA-t igénylik, ugyanis az adott ország alapján kell kifizetniük az adminisztrációs díjat. Ezután következik a fizetés. Válasszák ki a fizetési módot. A fizetés után kapnak egy ETA számot, és e-mailben értesítést kapnak arról, hogy kérelmüket benyújtották. Ezután már csak várniuk kell a döntésre, hogy az Egyesült Királyság engedélyezi a belépést. Nekünk sikerült, az igazolás így néz ki. Ha bármilyen problémába ütköznének, ne habozzanak kapcsolatba lépni velünk.